Sziasztok! Zicska Szilárd vagyok, szeretettel köszöntelek benneteket. Kaposvártöröcskén, a Zselicben élek, itt hoztam létre egy kis birtokot, aminek fő ékessége a közel 300 fajtából álló régi gyümölcsfajta gyűjtemény. A 100 almafajta mellett közel 100 körtét és egyebeket úgy, mint kajszi, őszi barack, megy, cseresznye, szelídgesztenye, birs, házi berkenye, stb. Őrzök. Az első fáimat 2011-ben telepítettem. A birtokon folyó munkálatokat és a felsorolt gyümölcsfajtákat szeretném majd nektek bemutatni ezen a csatornán. Tartsatok velem!